velem Jagi. Beköszönsz, légy tegnap játszottunk vele nagyon keveset. Ja, és lehet, most akkor mert tudom, hogy koronás vagy, de azért Szevasztok! amikor játszok annyira. Akkor nem annak a videódra egy lájkot sem. Ja, amúgy iratkozzatok fel, és mondtok lájkot. Iratkozzatok fel. Nyomjatok lájkot, diszlájkot. Aki diszlájkot meg is hozzá. De még egy csengőt is nyomjátok meg. Úgy, ahogy a tesók barát. Már itt van mondani. Itt koroszok, és verjétek ki. Jagi, egy kicsit tüzelődtem. Nem tudom, de feltüzelődtem. A Jedi erő velem van. Azért azt csípos egyet. És akkor azért sem. Szavaztam, hogy elmentem. Elmondtam, hogy én bulizni. Du-du-du, meg csajokat fejesni. Ami azt hiszem, hogy azt mondja, hogy a videó. Bálint!
Ha! Kinanong mahal ko pa sa inyo. Okay. Bang, bang. Baka Hey, I am motherfucker. Do this. Они все из-за Én vagyok a király, aki a WC-be sikál. Takaró! Folytatok valamit? Befostam. Oh! Hey! Mit mir! Hey! Meine Már 8 persze vagy állhatunk a videó? 16 Akkor 10-kor lehet. Sítán.
Oh oh. Banyak. Lagi Halo Nadia.